Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája. Vajon érdekli-e a narcisztikust mások véleménye? Nagyon sokan úgy gondolják, hogy a narcisztikusok azok nem törődnek mások véleményével, ám a valóság ennél azért egy kicsit árnyaltabb. A narcisztikusok maguk is gyakran azt állítják, hogy ők közömbösek mások véleményével szemben, azonban mondhatni, hogy ez csak egy felszíni állarc, ami mögött valójában ők nagyon érzékenyek és nagyon mélyen függők a külső validációtól. Ez a fajta képmutatás, ez náluk nagyon jelentős pszichológiai mechanizmusokat aktivál, amelyeket megérteni nem csak az érintettek számára lenne fontos, hanem azoknak is, akik narcisztikus személyekkel állnak kapcsolatban. A mostani videóban bemutatom, hogy miként alakulhat ki ez a komplex viselkedési minta, és milyen hatással van ez a narcisztikus személyekre és a közvetlen környezetük életére. Első, amit felírtam, ez a képmutatás, tehát mint már mondtam, a narcisztikusok azok, ők saját maguk is gyakran kijelentik azt, hogy nem érdekli őket mások véleménye, teljesen közömbösök mások véleményével szemben. Hát ez a magatartás, ez többnyire ez igencsak egy felületes állítás, és akkor finoman fogalmaztam, tehát valójában nagyon is mélyen érinti őket, hogyan látják őket mások, folyamatosan igénylik a narcisztikusok az elismerést, a megerősítést, tehát ez a képmutatás, ez náluk ez egy védekezési mechanizmus részeként jelenik meg, ez segít elrejteni a belső bizonytalanságaikat és a sebezhetőségüket. A narcisztikusok számára rendkívül fontos, hogy egy pozitív képet mutassanak magukról a külvilágnak, mivel ez közvetlenül kapcsolódik az amúgy is ingatag önértékelésükhöz. Ennek eredményeképpen, bár nyilvánosan így nem törődőnek tűnhetnek, tehát hogy aki mindent leszar, nem érdekli, tehát titokban azért tökre rendkívül nagy figyelmet fordítanak arra, hogy mások valójában mit is gondolnak róluk. Ezt a kettősséget, ez nagyon gyakran pedig nehéz észrevenni, mivel a narcisztikusok nagyon ügyesen manipulálják a körülöttük lévő embereket és a különféle helyzeteket, hogy fenntartsák azt a látszatot, hogy őket aztán hidegen hagyja, ki mit gondol róluk, de valójában ez nem így van, nagyon is érdekli őket. Mondjuk a kettesre függőség az elismeréstől. A narcisztikusok számára a másoktól kapott elismerés és egy jó vélemény a külvilágtól, ez létfontosságú. Ez nem csupán az önértékelésüket erősíti meg, hanem ez egyfajta, mondhatni, hogy egy ilyen társadalmi valuta szerepét is betölti számukra, ez pedig lehetővé teszi, hogy manipulálják az őket körülvevő embereket. Az, hogy mások jó véleménnyel legyenek róluk, ez egy közvetlen befolyást gyakorol náluk arra, hogy hogyan érzik is magukat a saját bőrükben. Emiatt gyakran alakítanak ki manipulatív stratégiákat, hogy kedvező fényben tüntessék fel magukat, akár az igazság torzítása árán is. Mi az, amire gondolok itt, hát a túlzásokba vitt öndicséret, vagy éppen a mások hibáinak a kiemelését a saját előnyükre, vagy a szituációknak az olyan átformálását, amely leginkább előnyös számukra. Ez a magatartás, ez milyen gyökerezik a narcisztikusok bizonytalanságában és a folyamatos igényükben az elismerésre, mivel nincsen egy stabil belső identitás magjuk, tehát nekik a külső környezetből kell mindent kinyerniük, mivel önmagukból nem tudnak semmit kinyerni, belül üresek. Menjünk a 3-asra, szégyen. A narcisztikusok állandósult szégyennel küzdenek, mint tudjuk, a narcisztikus személyiségzavar az egy szégyen alapú zavar. A narcisztikusok kívülről gyakran nagyon karizmatikusak, erősnek, függetlennek látszanak, de ez a megjelenésük, ez többnyire csak egy védelmi páncél, amely eltakarja a belső sebezhetőségüket és az állandósult szégyenérzetüket. Gyakran használják ezeket az önvédelmi mechanizmusokat, mint például az agressziót, manipuláció különböző formáit, hogy eltereljék a figyelmet a saját belső küzdelmeikről. A narcisztikusok számára a szégyen az egy különösen fenyegető érzés, mert ez alássa az őket körülvevő, amúgy tökéletes énképet, a hamisént, tehát ezért minden áron igyekeznek elkerülni vagy leplezni azt. A narcisztikusoknak nagyon fontos, hogy egy pozitív képet mutassanak magukról a külvilágnak, mert ez védi őket a belső állandósult szégyenérzettől, amelyet nagyon mélyen éreznek, ha valamiféle kritikát vagy elutasítást kapnak, miközben látszólag nem törődnek azzal, hogy ki mit gondol róluk, hát valójában igenis fontos ez számukra, hiszen az állandósult belső szégyenérzetet az rendkívül erősítheti bennük,
ha negatív külső visszajelzéseket kapnak. Pszichopaták és narcisztikusok. Pszichopaták és narcisztikusok között jelentős különbségek vannak abban is, hogy hogyan reagálnak mások véleményére, míg a pszichopaták azok valóban nem törődnek mások véleményével. Miért? Hát azért, mert részben náluk teljesen nulla az érzelmi empátia, továbbá a pszichopatáknak nincsen állandósult szégyenérzetük, a narcisztikusok viselkedését viszont mélyen befolyásolja a külső megítélés. A narcisztikusok azok nagyon félnek a külső megítéléstől, mert az önértékelésük és az én képük az nagy mértékben függ mások pozitív visszajelzéseitől. A pszichopaták ezzel szemben hajlamosak teljesen figyelmen kívül hagyni a társadalmi normákat, és érzelmileg hidegek maradnak mások bírálatával szemben. A narcisztikusok esetében a negatív visszajelzések azok nagyon komoly belső konfliktust és védekezési reakciókat válthatnak ki, tagadás, visszafordítják az egészet, tehát mások hibáztatása, agresszív fellépés. Ez a különbség, tehát amit van, alapvetően befolyásolja mindkét csoportot, tehát a pszichopaták és a narcisztikusok társas kapcsolatainak dinamikáját és a társadalmi interakcióik során tanúsított magatartásukat, míg a pszichopaták azok gyakran társadalmilag elszigeteltnek, érzéketlennek tűnnek, a narcisztikusok azok aktívan keresik, igénylik a társadalmi elismerést és a támogatást. A pszichopata az aztán totál jól el van egymagában is, a narcisztikusról ez már abszolút nem mondható el, tehát neki, a narcisztikusnak állandóan szívnia kell valaki vérét, ez neki az éltetőnedű. A narcisztikus az másokból táplálkozik, az emberekből nyer ki minden energiát. Mondjuk a következőre, utolsó, nem valószínű, hogy változnak. Bár a narcisztikusok azok nagyon is törődnek azzal, hogy mások mit gondolnak róluk, és ez alapvetően befolyásolja a viselkedésüket, az őszinte változásra való képességük, az gyakran korlátozott. Ennek egyik oka, hogy a narcisztikusoknak az én képe az rendkívül merev, rugalmatlan, és erőteljesen összekapcsolódik a másoktól kapott pozitív visszajelzésekkel, ez pedig gátolja a valódi önvizsgálatot és a személyes fejlődést. Tehát ők mondjuk az, hogy gyakran nem ismerik fel a saját viselkedésük problémás aspektusait, mivel ezeket a viselkedésformákat védekezési mechanizmusként használják az állandósult belső konfliktusaik és az állandósult szégyenérzetük elkerülésére. Még akkor is, ha konfrontálódnak saját viselkedésük következményeivel, tehát hajlamosak tagadni vagy legalizálni a tetteiket, ahelyett, hogy változtatnának rajtuk, vagy éppen felelősséget vállalnának. Mivel nem igazán tudnak változni, ezért kapcsolataik rendkívül feszülté és konfliktusokkal telivé válnak, annak ellenére, hogy a környezetük visszajelzése az rendkívül fontos számukra, ezeket a visszajelzéseket gyakran úgy használják fel, hogy megerősítsék a saját felfogásukat, és fenntartsák a saját normáikat, nem pedig valódi változást előidézve a magatartásban, amivel talán élhetőbb feltételeket tudnának biztosítani a környezetükben. Tehát összefoglalva ezt az egészet, a narcisztikusok csak nagyon jól el tudják azt játszani, hogy őket mennyire hidegen hagyja mások véleménye, hát valójában ez abszolút nincs így, őket nagyon is érdekli az, hogy ki mit gondol róluk, különösen a külvilág. A négy fal között már mondhatni, hogy más a helyzet, de mint tudjuk, a narcisztikus személyiségzavart az gyakran emlegetik, négy fal közötti személyiségzavarként is, tehát csak a közvetlen érintettek tudják, hogy mi az, ami a négy fal között játszódik. Sok esetben a külvilág az egy teljesen más képet lát a narcisztikusról, egy olyan képet, amelyben ő rendkívül barátságos, szerény, alázatos ember, de a négy fal között egészen más a helyzet. Ennyit mára. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig közel 300 videó van már feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Köszönöm a figyelmet!